Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim, Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. This is the third message from Hungary. Ez a harmadik üzenetem Magyarországnak. We are in Visegrad, Visegrádon vagyunk, in a courtyard in a museum. méghozzá egy múzeum belső udvarán. And I want to give you a brief message. Rövid üzenetet szeretnék most átadni. But it's the most profound one so far. De ez az eddigi legmélyebben szántó. And it's a favorite of Kryon. És Kryon egyik kedvence. What is your reflection of God? Miféle reflexióitok vannak Istenről? What were you told? Mit mondtak, tanítottak nektek? Since you were born, Születésetek óta, as you reflect on your life, ahogy reflektáltok az életetekre, what were you told? mit tanítottak, mit mondtak nektek? How does God work? Hogy működik Isten? Who is God? Ki Isten? What are the rules of God? Mik a szabályok Istennél? Now, there are several scenarios here. Nagyon sok forgatókönyv létezik. But for you, let me give you the most common one. De számotokra hadd foglaljam össze a legelterjedtebbet. This is what your parents told you. Ezt mondták nektek a szüleitek. This is what the sacred organizations told you. Ezt mondták nektek a különböző szakrális szervezetek. They told you that God has kind of a human consciousness. Azt mondták, hogy Istennek az emberéhez hasonló tudata van. You see, God even had trouble in heaven. Istennek még gondjai is voltak a mennyországban. Because there were wars in heaven. Mert a mennyországban is dúltak háborúk. There was one leader of the war who was a fallen angel. Az egyik vezető például az egyik háborúban egy bukott angyal volt. And that became Lucifer, of course. Belőle lett aztán persze Lucifer. And Lucifer became the one who will torture you if you don't behave. És Lucifer az, aki majd kínozni fog benneteket, ha nem viselkedtek jól. In fact, according to some scriptures, Lucifer will even torture your children. Bizonyos írások szerint Lucifer még a gyermekeiteket is megkínozza a bűneitekért. So it's a God who has judgment. Tehát ez egy ítélkező Isten. And one who will even approve the torture of souls. Valaki, aki még jóvá is hagyja adott esetben a lelkek sanyargatását. Now, if you want to eliminate all that, És hogyha ezt szeretnétek kiiktatni, you can follow the rules and believe in a prophet. akkor követhetitek a szabályokat, és hihettek a Then none of prófétának. those things will happen. És akkor ezek közül a dolgok közül nem történik meg semmi. That's scenario one. Ez az egyes számú forgatókönyv. Now, some will say, well, that sounds a lot like a children's story to me. Sokan mondhatják, hogy ez egy gyerekmesének hangzik nekem. Dear ones, this is still how God is seen on the planet. Kedveseim, mégiscsak sokan, a legtöbben így látják Istent a bolygón. Let me ask you, Hadd tegyem föl a kérdést, like I always do, mint mindig. would you do this to your children? Megtennétek ezt a gyerekeitekkel? Do you really think the Almighty Creator of the universe has a war in heaven? Valóban elhiszitek, hogy az univerzum mindenható teremtőjének háborúk dúlnak a mennyországában? Do you really think there are rules like that around the Creator and the love of God? Tényleg elhiszitek, hogy a szerető Isten és a teremtő környezetében ilyen szabályok érvényesülnek? Do you think that God gave you free choice and then immediately judged you on your choice? Elhiszitek, hogy Isten megadta nektek a szabad választás lehetőségét, és aztán azonnal ítélkezik a választásotok felett? You think the Almighty God of love is a judging God? Gondoljátok, hogy a szeretet mindenható Isten egy ítélkező, bíráskodó Isten? That you better behave a certain way, Hogy valamilyen konkrét módon kell viselkednetek, or your soul will be tortured. vagy pedig megkínozzák a lelketeket? Is this spiritual logic? Ez spirituálisan logikus? And the answer is no.
A válasz nem. There's another scenario too. Van egy másik forgatókönyv is. Those who will look around and say, I can't believe any of that. Van, aki körbenéz és azt mondja, ebből semmit nem hiszek el, And they have said there is no God. és ők azt mondják, nincs is Isten. They look at what you've been through and what has happened and said God would never allow such a thing. Hogy nézzétek csak meg, hogy mi minden történt veletek, mi mindenem mentetek keresztül, Isten soha nem engedne ilyesmit. As though God sits in some kind of a throne and says, I will allow this, I will not allow that. Mintha Isten valamiféle trónon ülne, és azt mondaná, ezt megengedem, ezt nem engedem meg. And then there are some others Aztán vannak még megint mások, who looked around and said, I believe God is the God of love. akik körülnéztek, és azt mondták, Isten a szeretet Istene. And is so far above any human emotion És annyival fölötte áll minden emberi érzelemnek, that it really is a children's story to think that God would torture anything. hogy valóban gyerekmese azt feltételezni, hogy Isten bárkit megkínozna. These are the old souls of the planet Ezek a bolygón élő öreg lelkek voltak, who know they were not born dirty. akik tudták, hogy ők nem születtek mocsokban, It doesn't make any sense és számukra nem volt mindennek értelme. that some mistake by some human so long ago would affect all of you. Hogy mindannyiótokra valamiféle nagyon régen elkövetett emberi hiba lehetett ilyen But hatással. what is your reflection on God? Milyen a reflexiótok Istenre nézve? Let me give you ultimate truth Hadd adjam át nektek a végső igazságot, that I hope makes your heart sing. ami remélem, hogy felderíti majd a lelketeket. You were born magnificent Remélem azt mondjátok majd, hogy ti csodásnak születtetek. by a creator who only is love. Egy olyan teremtőtől, aki maga a szeretet. This creator does not have rules for you to follow. És ennek a teremtőnek nincsenek szabályai, amiket követnetek kell. Those rules are your free choice. Mert hogy az az egyetlen szabály, hogy mindig ti hozzátok meg a döntést. But if you start to absorb that love, És hogyha kezditek az ő szeretetét magatokba szívni, you'll start to live by a divine rule. akkor egy isteni szabály szerint fogtok élni. You'll know what to do. És tudni fogjátok, hogy mit There'll tegyetek. be kindness and compassion naturally. Lesz majd szeretet és együttérzés természetes módon. Not because it's written somewhere. És nem azért, mert valahol meg van írva. Not because you're afraid of what'll happen. És nem azért, mert féltek attól, hogy mi történhet. But because you see the face of love in you. Hanem azért, mert meglátjátok magatokban Isten arcát. This God, this creator knows your name Mert ez az Isten, mint teremtőtök, tudja a neveteket, and loves you so much. és nagyon szeret benneteket. Like you would love your children to the day you die. Úgy, ahogy életetek utolsó napjáig szeretitek a You gyerekeiteket, would not wish any bad thing on them. akiknek soha nem kívánnátok semmi rosszat. This God of love is like that A szeretet Istene ilyen, and stands ready to hold your hand through your life és készen áll arra, hogy fogja a kezeteket egész életeteken át, without anything to join anélkül, hogy bármihez csatlakoznotok kellene, or any book to read. hogy bármit el kellene kötelezően olvasnotok. It's only love. Pusztán a szeretetről szól. Listen, Hallgassatok. that prophet is inside you. A prófétára, aki bennetek él. That's the one you should look at. Rá kell figyelnetek. That is your higher self. Ez a ti magasabb rendű énetek. That is God inside. Ez a bennetek élő Isten. You were born magnificent. Ti csodálatosnak születtetek. And truly, to believe anything else in this day and age És napjainkban bármi mást hinni, is to accept a children's story. egy gyermekmese The old- elfogadásával volna egyenlő. The old soul is wiser than that Az öreg lelkek ennél bölcsebbek, and knows the greater truth.
És tudják a magasabb rendű igazságot. That's the reflection of God. Ez tehát Isten reflexiója. That's the one you see when you look in the mirror. Ezt látjátok akkor is, amikor tükörbe néztek. Loved by God. Hogy szeret benneteket az Isten. Go from this place and think of these things differently than you came. Úgy menjetek tovább erről a helyről, hogy másképp gondolkodtok ezekről a dolgokról, mint mielőtt ide jöttetek volna. And so it is. És ez így van.